Szeretettel üdvözlünk mindenkit 2011 utolsó hírműsorában, és ezúttal is rengeteg információt fogunk veletek megosztani érdekesebbnél érdekesebbeket, mint például, hogy lesz új Guitar Hero rész, illetve érkezik a Gran Turismo 5-ből egy újabb kiadás, de ezek mellett még lesz több Nintendo vonatkozású hír is, de mindez csak a rövid hírek után. A GameStop bizony levette előrendelői listájáról a The Last Guardiant, ugyanis a Sony egyik legjobban várt címe még nem kapott fix megjelenési dátumot. Napvilágot látott egy új Street Fighter X Tekken előzetes, melyben a gyengébbik nem pépesíti egymást, és ezt ha csak pár másodpercig is, de meg kellett veletek osztanom. Japánban már megjelent az új Final Fantasy 13-2, és 500 000 adtak el belőle az első héten, ami bizony háromszor kevesebb, mint amit az előző rész produkált. Február 17-e helyett csak március 2-án jelenik meg az EA Sports őrült hódeszkás SSX-e. A Relic szerint minden Warhammer 40 000 Space Marine rajongót egy Big Metal Surprise vár majd januárban, szóval nagy valószínűség szerint egy DLC érkezése közeleg. Az LMB-k Night Spring egy kisebb változáson ment keresztül, ugyanis amíg az első rész egyharmada szólt a harcokról, addig az új kaland sokkal akcióorientáltabb lesz. Ezúttal az író által készített Night Spring sorozatba kerülünk, ahol Mr. Scratch lesz a fő ellenfél, akinek ellenfeleségére Alice-re fáj a foga. A több akción felül pedig még egy arcade játékmódhoz, azaz a Fight Till Dawnhoz is szerencsénk lesz, rengeteg fegyverrel és sok aprítással valamikor 2012 elején, olyan $15 körüli áron. A karácsonyi szezonban Japánban jól fogyott a 3DS. 500 000 talált gazdára az ünnepek előtti időszakban, így összeladásban átlépte a Szigetországban a 4 000 000-t is, és ráadásul még az évvégi erősebb játék felhozatal is megtette a hatását. 1 000 000 fölött ment el a Mario Kart 7-ből, a Mario Land 3D-ből és a Monster Hunter-ből is. Na, kezd egy kicsit magára találni a 3DS. A CryEngine 3-ra most az amerikai hadsereg tette rá a kezét. A Real-Time Immersive-nek eddig 57 millióba van a különleges kiképző program, melyben már a motorért a Crytek-nek fizetett pénzköteg is benne foglaltatik. Sajnos ez egy belsős projekt, így kereskedelmi forgalomba nem fog kerülni, de bízzunk benne, hogy legalább sok szép videót kapunk majd az alkotással kapcsolatosan. Végre elérhetővé tette a Nintendo a 3DS-en az üzenetküldési lehetőséget. Az eShopból le kell vadászni az ingyenes progit, és már oszthatjuk is az észt a haveroknak a Letterbox és a Swapnote-nak köszönhetően. A StreetPass-en és StopPass-en keresztül küldött üzenetek mellé még háromdimenziós fotókat, vagy akár még hangüzeneteket is csatolhatunk a jó kapcsolat ápolás érdekében. Nagyon jól lehet szórakozni a mai paraszt vakító csili-vili autós játékokkal, de az igazi szimulációra éhes játékosok még mindig R-Factorznak. Nekik jelent biztosan örömteli hír, hogy a folytatás már beta fázisban van. Az eddig látottak alapján ismételten nem a grafika miatt fogjuk szeretni a játékot, de az életszerű szimuláció tuti kárpótol majd minket a 2012-ben érkező R-Factor 2-ben. Kojima úr a Metal Gear Solid remake-kel kapcsolatosan nyilatkozta, hogy producerként szívesen részt venne a projektben, de készítését inkább már mással végeztetni. Szerinte, ha lenne belőle valami, egy teljes feldolgozás lenne, és csak a történet maradna meg a réginek, de szíve szerint nem nyúlna hozzá, mert apró változtatásokkal már a játék is változna. Ez a játék egy bizonyos időben készült, egy bizonyos kornak és generációnak, ehhez igazított irányítással és sztorival, így jobb nem piszkálni. Activision, miután örült tempóval kiszipolyozta a Guitar Hero franchise-t, nemes egyszerűséggel nyugdíjba küldte néhány évvel ezelőtt. Erre most miket lehet hallani? 2012 év végén érkezik egy új Guitar Hero, melyet a cég egyik belsős alkalmazottja hozott nyilvánosságra. A hivatalos bejelentés valamivel az E3 előtt várható, míg az első látnivalókhoz a rendezvényen lehet majd szerencsénk. Néhány digitális boltban, többek között az Amazonon is, egy Gran Turismo 5 XL Edition játék jelent meg majdnem $40. A fura az, hogy a Sony még nem jelentett be újabb Gran Turismo 5 kiadást, de többen a japán Spec 2.0-as verzió európai változatának gondolják. Ez az újabb verdákon túl még számos hibajavítást is tartalmaz a mesterséges intelligenciára, a fizikára és a multiplayerre vonatkozólag. Mission Impossible minden mennyiségben. A legújabb film kapcsán döntött úgy a Paramount, hogy kellene a sorozatból egy játékverzió is. Így fel is kérték a Fantastist, és már javában készül egy Facebookos adaptáció.
Megalkothatjuk majd a saját kis Tommy Cruise-unkat, és egy csapatot összegerebjezve nekivághatunk a világ különböző pontjain elvégzendő küldetéseknek. Az utóbbi időben elterjedt Half-Life 3-as pletykákat, melyet egy website és egy Valve alkalmazotton lévő póló indított el, most egy a Valve-hoz közel álló személy egyenesen cáfolta. Az előző Half-Life játékok forgatókönyvírója a Steam fórumán az egészet a rajongók trollkodásának nevezte. Ha ez tényleg így van, attól függetlenül vehetné jelnek a Valve, hogy most már ideje lenne lépni, mivel információk hiányában egyre nagyobb csalódottságot fognak generálni. Február 14-én érkezik a Twisted Metal, és akik a leggyorsabbak lesznek, azok zsebre tehetik a több mint 10 éve PlayStation 2-re megjelent Twisted Metal Black-et is. Sajnos csak az első néhány darabról beszélünk, és a limitált példány számon túl azt sem tudni, hogy utána beszerezhető lesz a cím valamilyen úton módon, és arról sincs információ, hogy kapott-e valamilyen felújítást. A Nintendo új nagy konzoljának hatalmas érintőkijelzővel rendelkező kontrollere, a közösségi oldalakon való szöszmötölés és e-mailezés mellett rengeteg egyéb funkcióra lesz majd alkalmas. Ezért egy saját alkalmazás bolttal is készülnek a Nintendónál, és a legújabb értesülések szerint ez sokkal összetettebb lesz annál, mint hogy a játékokhoz vehessünk különféle bugyuta és fölösleges kiegészítő tartalmakat. Hát egyelőre 2011-et lezárnánk ezennel, ez volt az utolsó hírünk, de 2012-ben is rengeteg hír összefoglalóval fogunk jelentkezni. Köszönjük figyelmeteket, jövőre ugyanígy, GameTV.hu, sziasztok!